Március 5 csütörtök, Máté 7, 7-től 12-ig. Óriási a felelőssége az embernek, hogy milyen az élete. Nem hibáztathat másokat, szüleit, munkatársait, a kormányt, a világot, hiszen minden rajta fordul. Mitől lesz jó a sorsom? Ha hiszem Istent, hogy tudjak jót cselekedni a hozzám született emberekkel, olyan jót, aminél tudom, hogy nekem is jó, és senkinek sem rossz. Mit keressek, mit kell megtalálnom? Az igazságot, a bölcsességet, a szeretetet, azért, hogy tudjam, mi jó nekem, és mi jó másnak. És hova zörgessek? Hova nyíljon meg az ajtó? Hova akarok bejutni? Istenhez kell zörgetnem, mert csak ő tudja, mi a jó, mi az igazság, a szeretet nekem, az egész világnak, a mindenségnek. Isten tiszteli az ember szabad akaratát, ezért csak kérésére, zörgetésére válaszol. Mit kell tennem, hogy meghalljam Isten szavát? Elsősorban időszakos csöndeket kell teremtenem, amikor csak ő ráfigyelek, s hagyom átjárja teremtett lelkemet, minden sejtemet, az ő szavak nélküli Isten lénye, szeretete, bölcsessége, ereje. Isten ezt a rád figyelést és benned létet, követést kérem magam és minden embertársam számára, hogy jó legyen a világ. Írta Vencelné Varga Éva Leányvárról.